Sok szeretettel köszöntelek a Forexet és Forex alaptanfolyamunkat bemutató videónkban. Újfalusi Zsolt vagyok, Forex trader és egyben a spiketrader.com megalapítója, amit azért hoztunk létre, hogy mind kezdő, mind haladó traderként segítséget nyújtsunk az önálló sikeres kereskedési elsajátításához. Ebben a videónkban betekintést nyújtunk a Forex világába, és lerántjuk a leplet a Forex trader szakmáról, mint az emberek által oly misztikusnak hitt dologról. Nem utolsó sorban képet kapsz 5 napos Forex alaptanfolyamunkról is, mely több lépcsős oktatási rendszerünk első mérföldköve. Bízunk benne, hogy a most látható videó megtekintése után felelősségteljes döntést tudsz majd hozni, hogy vajon elindulsz-e ezen az úton, mely által új dimenziók nyílnak meg a céljaid eléréséhez. Most pedig átadom a szót tradertársamnak, egykori tanítványomnak, Harnos Attilának, aki bepillantást enged a Forex trader szakma kulisszatitkaiba. Attiláról annyit hadd mondjak előjáróban, hogy miután évekig szárnyaim alatt nevelkedett a trader szakmát illetően, kitűnt az akkori hallgatók táborából, szorgalmával, kitartásával és nem utolsó sorban önfegyelmével, és miután komoly sikereket ért el, élőszámlás kereskedései során nagy segítségemre volt a tanfolyamok és a trader klubok vezetésében. Ma már ő az, aki a Forex alap tanfolyamokat tartja évek óta nagy sikerrel. Sok szeretettel köszöntelek téged, és mint Zsolt említette, évek óta Forex kereskedés tölti ki a mindennapjaimat, és mellette továbbra is tanfolyamokat és klubokat vezetek, és valójában miért választottam ugye a Forexet, és miért tetszett meg nekem ez a világ. Minden gazdasági helyzetben jól működik, ugye akár egy esésben, vagy árfolyam emelkedésben kereskedünk, és valójában egy kihívásnak éreztem. Tehát volt egy álmom, volt egy eszközöm, és úgy gondoltam, hogy élni szeretnék vele. A Forex a legnagyobb kereskedési piac a világon. Egyébként úgy kell elképzelned, hogy akkora mennyiségű pénz fordul meg rajta naponta, mint az összes tőzsdén együttvéve. 3-4 ezer milliárd dollár napi forgalommal bír. Az elektronikus kereskedés előnyeihez hozzátartozik az, hogy mindenki számára elérhető. Nem kell egyéb, csak egy internet. Hát a mai világban ugye ez már elengedhetetlen, szinte minden háztartásban jelen van már, akár mobil internetként, vezetékes internetként. Semmi időhöz nem vagy kötve, sem pedig helyhez. Ez nagyon fontos volt szintén számomra, hogy ne legyek helyhez kötve, tehát akár egy irodámban, otthonomról, bárhonnan el tudjak indítani egy-egy tranzakciót. A Forex piac egyébként napi 24 órában folyamatosan működik hétköznap, jó? Tehát hétvégén nincsen kereskedés, ezzel szemben teljes mértékében ki tudjuk használni a piacot, a lehetőségeket, tehát szintén nem a nap 24 órájában fogunk kereskedni, hanem az általunk választott időzónában. Nagy forgalommal bír, tehát nagy likviditással vagyunk jelen ugye a Forex piacán, és nincs nyelvi nehézség, nagyon fontos. Egy MetaTrader felületen fogunk majd dolgozni, és foglak téged megismertetni. Magyar nyelvű lesz, tehát nem lesznek nyelvi nehézségeid ezzel kapcsolatban. Előnyeihez hozzátartozik a nagyfokú szabadság. Te döntöd el valójában, hogy mennyi időt szánsz napi vagy heti szinten ugye a traderéssel. Nem lesz főnököd, egy főnököd lesz egyébként a piac, több időd lesz majd a családodra, a sportodra, a hobbidra, a pihenésekre. Tehát jó érzetet tudna nyújtani a szabadság megváltása. Megfelelő tudásszerzés után az ember ugye nem függ másoktól, nagyon fontos. Ingyenes demószámla használata tapasztalatszerzésből kiváló lesz, ugyanis minden egyes kereskedésedet, amikor még tanuló fázisban vagyunk, demószámlán fogod elkövetni. Ez megfelel egy élő számlának is egyébként, tehát teljes mértékében egy élő számlát látnál, demo lesz a bal felső sarokban kiírva, de minden egyes trade megfelel valós helyzetnek. És ezt mindezt úgy teheted meg, hogy pénzt nem kell kockáztatnod. Nyilván stratégia által fogunk rajta kereskedni, tehát meg fogod tanulni a Forex fortéjait, hogy hogyan kell helyesen pozíciót felvenni, illetve helyesnek vélt pozíciót felvenni, akár long vagy short irányban, mire később majd ki fogok térni. Tehát ingyenes demószámla nagy előnyt nyújt számunkra. Lehetőség van robotok futtatására. Itt hozzáteszem, hogy a robotokat úgy kell érteni, hogy nem a robot kereskedik neked, tehát te leszel jelen a piacon,
te fogsz kereskedni, de rá tudsz engedni a kereskedésedre egy robotot, ami segíti a te munkádat, jó? Tehát ezt úgy kell értened, hogy van egy expert advisor fülecske, ahol különböző robotokat lehet elhelyezni, és a segítségedre lesz a közeljövőben. Kockázatunkat ugye mi magunk határozzuk meg. Hatalmas előny az, hogy mi magunk előre meghatározunk a kereskedésenkénti kockázatunkat. Az árfolyam mozgására semmiféle befolyással nem vagyunk egyébként, de az lesz a kulcsa a sikeres kereskedésednek, hogy a profitokat maximalizáljuk, és a veszteségeinket pedig minimalizáljuk, vagy akár ki is vesszük őket. Alacsony költségekről beszélhetünk, ugye nincsen számlavezetési díj, amit elsősorban feljegyeztem nektek. Ingyenes adatszolgáltatás, ami nagyon nagy előny szintén, tehát nem kell azért semmit sem fizetnünk, hogy ők szolgáltatják a platformon az adatokat. Visszautalásnál utalási költség sincsen, tehát ez is beletartozik még az előnyeivel. Pénzünkhöz bármikor hozzáférhetünk, tehát hogyha te úgy gondolod, hogy ki szeretnéd venni a pénzedet, bármikor megteheted, mint említettem nektek, a tranzakció gyorsan megy, 1-2-3 munkanapon belül meg is érkezik a számládra, jó? Tehát bármikor hozzáférhetünk a kívánt összeghez. Előnye a pozitív személyiségfejlődés, ugye pszichológiai és önismeret, itt nagyon fontos, itt említeném végül, de nem utolsó sorban, hogy a profi traderré válásnak a legnagyobb előnye a kikerülhetetlen pozitív személyiségfejlődés és az önkontroll, jó? Tehát meg fog majd minket tanítani egy önismeretre, ami előnnyé fog válni, illetve előnyt fogsz tudni belőle kovácsolni az élet bármely területén. Miből áll az online kereskedés? Csártelemzést fogunk tanulni, beszállási pontok meghatározása, kezdeti kockázatunk kalkulása, emlékeztek, itt beszéltem, illetve beszéltem nektek kockázatkezelésről, százalékban ugye stop szinteket fogunk majd meghatározni. Lehetséges célár meghatározása, belépés, ugye eldönthetjük, hogy longolunk vagy shortolunk, tehát van egy vétel vagy egy eladási tranzakció, pozíciónk menedzselése, stop igazítása és újabb pozíció nyitása, tehát végig fogjuk menedzselni a pozícióinkat, tehát bármelyik irányban, ha nyitunk stratégia által megbízást, az elengedhetetlen az, hogy te végig ugye kezeld a pozíciókat, tehát fontos, hogy ott legyél. Kilépés célárnál vagy célár előtt, és naplózás nagyon fontos, ez egy statisztika számodra, jó? Tehát mindenféleképpen érdemes jegyzetelni a trédjeidet, folyamatosan nyomon követni a múltbéli adatokban az, hogy te mit tettél, mit csináltál, mire nyitottál, ez pozitív vagy negatív élményt nyújtott számodra, és ez fog téged folyamatosan fejleszteni és tanítani, jó? Tehát nagyon fontos, hogy ezeket betartsd. Nézzük meg, hogy egy példában, hogy egy átlagos trader hogyan is gondolkodik a kereskedésről. Számomra is furcsa volt első körben, nekem is nehéz volt ezt a szakmát megtanulni, de megérte a sok befektetett energia, hiszen komplett tudással rendelkező trader már nem esik abba a hibába, nem eshet abba a hibába, amit egy átlagos trader elkövethet, és nézzétek meg a példát. Oké, az árak felfelé mennek, nézzük, hogy mit csinál a piac. A trend megmaradt, a következő visszaesésnél vásárolok. Jó, tehát látod, hogy elindult egy vonalgrafikon, van benne egy kis törés. Nem vettem visszaeséskor, de ha tovább várok, kimaradok az egész emelkedésből, tehát veszek most. Jó, történik egy long pozíció, egy vételi pozíció megvásárlása. Jó ötlet volt beszállni, ugye mondja magának a trader. Hiszen elindult irányába, azaz látod, hogy egy úgymond bika piac, az egy bull piacban van jelen, tehát jó ötletnek vélte azt, hogy ő ott vegyen egy lentebbi szintről. Arra használom ki ezt a korrekciót, hogy növeljem a pozíciómat. Ugye veszek még. Tehát gyakorlatilag látjátok, hogy most már 2 pozícióval rendelkezik, és eldöntötte, hogy vesz majd. Szuper, ez már nagyon jó ár, megduplázom a részvényeimet. Ugye mi történik? Elkövetett még egy pozíció felvételt, azaz 3 pozícióval rendelkezik long irányban, miközben látjátok egyébként, ugye long irány, tehát egy felfelé menő irányban történt az első vásárlása, míg a
többi után soron következő, az már egy lefelé csorgó vonalgrafikonban történt. Azt mondom, hogy vonalgrafikonban, mert most még igazából szakzsargonokat nem fogunk használni, hiszen még nem tudod valójában, hogy mit jelentenek, viszont látjátok, látod. Jaj, amint visszaemelkedik a vár, mindent eladok, ez így nem jó buli. Emlékszel, mondtam neked, hogy kockázatkezelés nagyon fontos, itt már azonnal érezhető ennek hiánya, tehát nincsen jelen kockázatkezelés. Ezt nem hiszem el, 30% mínuszban vagyok, de ez már az alja, ez biztos. Hát igen, itt majd szintén kitérnék a későbbiekben arra, hogy mit nevezünk aljának. Ugye láthatjátok ti is, hogy szépen esik az árfolyam, tehát valaminek van alja. Na most technikai elemzés elkerülése, itt látszik az, hogy nincsen technikai elemzés mögötte. Fontos az, hogy ezeket a pontokat megtanuljuk, meg tudjunk határozni kiszállási pontokat. Ugye 3 pozícióval ismétlem ül long irányban, és közben esik az árfolyam. Tehát veszteségben ül. Oké, bízunk egy kis felfelé korrekcióban, különben ez egy nagyon hosszú befektetésé válik. Hát itt már csak a Jóistenben hisz. Nem igaz. És azt vajon a tőzsdefelügyelet miért hagyja? Szoktam mondani, hogy könnyebb ugye másokat hibáztatni, mint te saját magadat. Mindig szeretünk másra hárítani. Jó? Tehát itt senki nem hibás, vagy ebben a trade-ben senki nem volt hibás, csak saját magad, illetve az, aki ezt elköveti. Na jó, ebből elég. Mindent eladok, és egy jó ideig nem is veszek újra. Fú, mi van itt? Még jó, hogy az előbb kiszálltam. Ugye most már örül neki, hiszen, mint látod, elindult az árfolyam, gyakorlatilag kiszállt a tranzakcióból veszteséggel, és tovább esett. Azt hiszi, hogy milyen jó áron történt mindez. Pár bártoltalan vevő, még nincs vége az esésnek. Minek vesznek ezek? Teszi föl kérdésben szintén. Mi történik? Megmondtam, hogy nem kell elsietni ezt a vételt. Na ez meg micsoda? Ugye mit látok? Történt egy esés, volt egy korrekció. A későbbiekben majd mindenféleképpen meg fogom nektek mutatni, illetve neked mutatni azt, hogy milyen stratégiára lehetett volna már egy korrekciót elfogni, újabb long pozícióra, azaz lehetett volna egy tranzakciót indítani, gyalogzatról lesz szó. Már nem, hogy sírnia nem kellett volna, pozícióba kellene lenni már. Mi a fene van itt? Teszi föl még egyszer a kérdéset, ez dühönk nyilván, hiszen elvesztette a befektetett pénzt. A sok bolond vásárol a vakvilágba. Nem hiszem el, tudtam, hogy ez lesz a vége. Hát ha tudta volna, akkor megtartotta volna mind a 3 pozíciót, nyilván nem erről van szó, tehát nagyon nagy hibát követett el, beszálltunk, vagy beszállt úgy a piacra, hogy nem volt betartva stop, azaz nem volt kockázatkezelés jelen. Na jó, veszek. Még így is olcsóbban teszem, mint az előzőnél. Hát ez történik valójában nagyon sok átlagos tradernél. Ezzel szemben nézzük meg, hogy egy profi trader megtervezett kereskedése hogyan is néz ki. Itt már magát egy chartot láttok, az ausztrál dollár japán ennek a chartját, egy MetaTrader-es felület, ez egy élő kereskedésből van kiragadva. Itt egy short megbízást indítottunk el, ugye egy eladási tranzakció történt. A bal felső sarokban láthatjátok, barnával, az alsó sorban ott van, hogy pozíció méret, nem ez a lényeg, ott, hogy 1% van írva, azaz a tőkénknek az 1%-át voltunk hajlandóak ennél a tranzakciónál kockáztatni, és ha megnézitek, a bal alsó soroknak van írva, hogy célárnál várható hozam, így egy 36-szoros hozamot szeretnénk realizálni. Célár, ugye említettem már nektek korábban is, hogy meghatározni célárakat, ott kék vonallal látod. Ez egy napi trade volt, beesett az árfolyam, azaz elkezdett egy piros eső gyertya megjelenni a charton. Próbálok egy picit laikus nyelvként beszélni, hisz még csak most ismerkedsz vele. Ezt láthatod, hogy nagyon közel van a célárnál, tehát ez a trade ez kiteljesült, és mindösszesen 1% volt kockáztatva, tehát hozzáteszem, hogy napi trade-ről van szó, hiszen láthatjátok, hogy ki van írva, hogy D1, de ez teljesen mindegy, hogy te most óráson, hetiben, vagy 5 perces trédeket fogsz indítani. A kockázatkezelés és a szabályait ugyanazoknak tehát ugyanúgy meg kell felelni minden idősíkon. Jó? Teljesen mindegy, hogy
milyen D1-ben vagy milyen idősíkon vagy, a szabályok betartása a legfontosabb. Mi a sikeres kereskedés legfontosabb összetevője? Az első körben, hogy tudd, hogy miért csinálod. Én például nem kifejezetten magáért a pénzért csinálom, vagy csináltam így első körben, hanem a kereskedés eszköznek tekintem cél megvalósítására. Jó, tehát ez nekem fontos volt, és akkor megtalálod benne az örömödet, a szenvedélyedet, tűzzék ki célokat és érdelőket. Legyen benne hited, bizonyosságod a módszerben, jó, és legfőképpen magadban. 100%-os felelősségvállalásról beszélhetünk. Rugalmasság és tanulékonyság, hát itt valójában tudnod kell, hogy mikor milyen módszert alkalmazol, hiszen a piac mindig változik, jó? Tehát meg fogod találni magad kereskedési útvonalát. Önkontroll, képesség és fegyelem. Ugye itt 80% önkontrollról beszélhetünk, és itt nagyjából 20% a mögöttes stratégia. Említettem korábban neked a előttünk lévő diában, hogy nagyon nagy önfegyelmet kíván. Ez a legfontosabb, hogy saját magad vagy, és a te stílusod fog majd végig kísérni. És meg is ragadnám itt a következő sort, hogy találd is meg a saját magad stílusát, hiszen a kereskedési stratégiánk ugyanaz lesz, ugyanazokat a nézeteket fogjuk vizsgálni a piacon, és ugyanazokat a trédeket fogjuk majd lekövetni, de mégis más-más stílusban. Jó? Ez nem jelent hátrányt, nem kell megijedni, ez lehet előny is, sőt, hát ez előnnyel bír. Más stílusban fogjuk ezeket a trédeket lekövetni, de egyazon stratégiát fogunk alkalmazni. Mégis mit sajátíthatsz el az 5 napos Forex alaptanfolyamon? Itt rá is mennénk az oldalunkra, a spiketrader.com weboldalra. Itt látjátok majd az Forex alaptanfolyam, az 5 napos alaptanfolyamnak a menetét. Itt el tudjátok olvasni. Ugye különböző technikai elemzéseket fogunk tanulni, be- és kiszállási szabályokat fogtok vele megismerkedni. Pozícióépítésekről lesz szó, meg kockázatkezelésről. Nagyon nem mennék bele, hiszen ez már maga az alaptanfolyamnak a menete. Legutolsó sorban ott látjátok pirossal, itt mutatom meg el, a MetaTrader 4 kereskedelmi platform. Itt lehet letölteni a MetaTrader 4 felületet, és igen, itt az lap alján, látod, itt van kiírva, hogy az 5 napos alaptanfolyam ára. Ezt a fülecskét lenyitod, és itt el tudod olvasni, hogy mennyibe kerül, illetve különböző kedvezményekkel ismerkedhetsz meg. A másik fülecskén az, hogy mit kapsz az alaptanfolyamért. Itt van benne például az a Stop Loss Manager Expert, amit említettem neked, a félautomata robot. Ezzel fogsz ismerkedni. Nagyon nagy előnnyel fog bírni, majd meglátod. Egy alkalom élő trader klub lesz benne az árban, és egy alkalom online trader klub. Lesz egy személyes találkozónk, és interneten keresztül fogunk tudni kommunikálni. Ez várhatóan 2 órás előadás lesz, és a közeljövőben ezeket fogjuk tartani, és erre várok nagyon sok szeretettel. Tehát mind élőben és mind online vagyunk jelen. A jelentkezem fülecskénél kell kitöltened az adatokat. Jó, itt a lap alján is megtalálható, illetve itt fönt látod, hogy 5 napos Forex alaptanfolyam időpont. A soron következő tanfolyamoknak az időpontja lesz mindig írva, és erre a fülecskére rákattintva fogsz tudni jelentkezni. Én megköszönöm neked a figyelmedet, kívánok nagyon szép estét, és várlak szeretettel az 5 napos alaptanfolyamon.